Engem ne autót mossad. Tisztára. Tisztára. Gyere, erre is. Gyere. Itt is. Itt is. Gyere, mert már tisztaság minden. Gyere, Hamo. Kerekét mossad. Kerekét. Kerekét mossad, a kerekét. Azt lámpát is mosd meg. Azt a lámpáját mosd meg. Hol a lámpája? Azt mosd meg. Ezt, nézd csak. Ezt, azt. Mossad. Tiszta? Tiszta? Vigyázz! Mossad a kerekit. Úgy. Hol kakálsz még? Ott is? Kész.